ajtajai csukják. A vonat nyitottkocsi ajtókkal nem indítható. Gyors vonat érkezik Nagykanizsa és közvetlen útjukkal Keszthely elől a 7. Kérjük a bárvány megalapítását. Köszönjük kedves kocsainkat! Az első plánáról. Kérjük, szálljanak vele! A Tisza Sebesnalak indul, Székesfehérváron áll Balatonfüredre 8 óra 35 perckor, 10 perc múlva a második plánáról. A vonat Székesfehérvárig csak keletről állomáson állnak. Székesfehérvár